Sziasztok srácok! Jó régen csekkoltam már be Dead World Heroes ügyben. Ennek leginkább is az az oka, ami tulajdonképpen ennek a videónak a címe is, a Pareto elv a játékfejlesztésben. Itt arról van szó, hogy egy projektre fordított energia 20%-a megy el a projekt kivitelezésének első 80%-ára, és a projekt utolsó 20%-a igényli az energiák 80%-át. Ez magyarra fordítva testvérek között is azt jelenti, hogy nagyon nehéz befejezni egy projektet. Ugyanis olyankor csúcsosodik ki, hogy a rendszer borzasztóan komplex, rengeteg a funkció, rengeteg a tesztelnivaló, nagyon sok a tartalom, marketing teendők, egyéb értékesítési eszközöknek a legyártása. De pusztán csak az, hogy leteszed a lantot, és játszol, és észreveszel apró hibákat, hibajavítások. Szerintem ezt nem is nagyon kell ecsetelni. Én jelenleg ebben a szakaszban vagyok, és noha még mindig nem elég szerintem a content, most az elmúlt, talán már mondhatni, hogy az elmúlt 2 hónapot azzal töltöttem, hogy a játékba bekerült most már az összes hős. Ehhez készült egy nagyon bonyolult balansztáblázat, ami úgy néz ki, hogy a hősökhöz tartozó paraméterek vannak sorokba szedve. Ugye minden hősömnek van alapképessége és 3 fegyvere. Lényegében 3 fegyverhez 3 skill. Skillnek is hívhatjuk, fegyvernek is hívhatjuk, teljesen mindegy, és mindegyiknek van 10 szintje. És ugye ahogy a játékos halad előre, kapja a tapasztalati pontokat, és így ezeket elköltheti, szintlépéskor kap coinokat, és ezeket aztán elköltheti ezeknek a skilleknek a fejlesztésére. És 10 fejlesztési szinthez fegyverenként tartozik nagyjából 20 paraméter, és hogyha egy hős esetében nézem ezt, akkor hát 3-szor 20-szor 10 szint, és ugye nekem nem csak egy hősöm van, hanem sajnos van 9, és ez a cirka azért olyan 4-5 ezer paraméter. És én most ezeket ugye egy balansztáblázatba végre megalkottam, kiszámoltam. Ehhez készült egy szimulációm, hogy amikor beteszek egy pályába valamilyen összeállítást, akkor egy szimuláció kiszámolja nekem, hogy az a pálya ezzel az összeállítással nyerhető-e, és természetesen egy kontroll alatt tartott learning curve, illetve egy kontroll alatt tartott player progression mentén haladva én becsülni tudom azt, hogy egy adott pályára hány XP-vel fog odaérni a játékosom, és így aztán az összeállításokat is viszonylag pontosan be tudom lőni, hogy egy hanyadik pályára milyen erősségű összeállítást tegyek be, és a szimuláción pedig szépen kiszámolja, hogy ez nyerhető a játékos számára. És akkor itt aztán vannak mindenféle szélső értékek, hogy matematikailag nyerhető, meg hogy gyakorlatilag nyerhető, nem helyettesíti a playtestet, de legalább megfoghatóvá válik ez az irgalmatlan mennyiségű paraméter. Na most ezeket viszem föl a játékba, nagyon jól állok vele, kiszámolva már ki vannak, ez már egy nagyon nagy előrelépés, és most kerülnek szépen be, jelenleg az 5. hőshöz kerültek be a paraméterek. Ez most tehát csak egy rövid helyzetjelentés volt. Ezen kívül az elmúlt 2 hónapban azért más is történt. Csináltam egy zárt tesztet. Discordon van egy csoportom, aminek a linkjét itt a videó alatt meg is találjátok. Ott végrehajtottam egy zárt tesztet, és nagyon sok visszajelzést kaptam ezzel az új koncepcióval kapcsolatban. És az a nagyon jó, mert úgy néz ki, hogy ez végre már a megérkezés. Tehát több kört már nem fogok ezzel menni. Ez most úgy tűnik, hogy működni fog. És ezen kívül apró hibákat is kijavítottam, és készült lehet, hogy már korábban is tettem róla említést, készült egy bestiárium, majd erről majd még valószínűleg fogok egy videót készíteni, ami egy ilyen kis feature a játékban, elég sok játék tartalmaz ilyet, hogy a játékban szereplő szörnyeket egy ilyen kis könyvecskében meg lehet nézni, kvázi ilyen ifjú mormaták kézikönyve.
és akkor ott szerepel a szörnyeknek a paramétere, lehet benne lapozgatni, és ehhez készültek grafikák, rajzok, stb. És akkor ez bekerült a játékba. Itt aztán volt egy kis fiaskóm, ami hát itt a playtest alatt jött ki. Ennek az volt a lényege, hogy csináltam egy tök jó kis lapozható könyvet, aztán mobilon nem működött, úgyhogy ezt most lecseréltem egy másikra. És szerintem most egyelőre ennyi. Akit esetleg érdekel, annak csak mondom, hogy YouTube-ra feltöltöttem ezt a legújabb változatot bemutató gameplay videót. Aki megnézi, annak jó szórakozást kívánok hozzá. Sziasztok! Be strong.